Na szevasztok! Ebben a videóban meg fogom mutatni a kész polcaimat, termékeimet, amiket árulok. Amit már láthattatok előző videóban, ezek a kis telefontartók. Ebből van egy rakás. Egy pár, két pár, három pár, négy pár, azaz 8 darab. Van ilyen kis háromszög alakú is, erről videó nem készült sajnos, de szerintem ez magától értetődő, hogy ez hasonlóan ugyanolyan egyszerű, mint ez. Ugyanúgy itt is csak ki kell vágni, és ennyi. A háromszög alak meg magától értetődő. A következő kis polc az ez lenne. Ez az egyik első polcom volt, amikor kezdtem a fa megmunkálást. Egy kicsit elferdült, nem teljesen 90 fokban van a két tartódeszkája, de szerintem egy műhelybe, istállóba, akárhova szerintem megfelelő. Amire az egyik legbüszkébb vagyok, az ez a polc. Jó nagy, masszív, bárhol felszerelhető, akár egy kis könyves polcnak. Nekem nagyon tetszik. Ne felejtsem elmondani az árát. Megbeszélés alapján. Tehát amennyit adsz érte, megbeszéljük. Nem fix. Tehát én nem azt akarom, hogy a vevőt kifosszam a pénzéből, hanem azt, hogy elégedett legyen. Na, van itt még egy polc, ez az. A legutóbbi polcom, amit készítettem eddig. Kétszintes. Ezek maradék deszkákból készültek, mindezekről videó nem készült, mert akkor még YouTube csatornám nem volt. De ezt bármelyik kezdő meg tudja csinálni. Ezt már láthattátok az egyik videómban. Ez valami rém egyszerű csinálni. Egy darab deszka. Egy. Összeraksz négyet, és kész is van. Amit már sok ember megmosolygott, az ez a kis WC papír tartó. Itt erre kell tenni. Ez itt pedig most felmerült a kérdés, hogy mire is jó az ott? Hát telefontartó. Az is. Ide rárakod a telefont, WC-zel, és nem kell azon gondolkozni, hogy jaj, hol tegyem. Hát pont oda. Ebből most 2 van. Van még egy WC papír gurutatartó, hozzá ez egy nagyobb polccal. Le lehet tenni, de akár törölközőt, akár ide is. Teljesen jó. Kicsit nagyobb helyet foglal, és akkor mi van? Nagyobb fürdőbe. Ami van még, az ez a kis ceruzatartó, ismerős lehet ez, ugye? Pont ilyenekből van ez is. Ez nem muszáj ehhez csavarral, ragasztóval is teljesen jó. Kipultam 3 lyukat, és akkor ceruzát lehet benne tartani, akár az asztalodon, arról. Na, ez a lapító, vagy vágódeszka, hát ez itt hányódott, lecsiszoltam, itt áll telefontartó, ez bükkből van, tehát így fogja közre a telefont, végig megdöntve, tudja jól tartani. Így. Kíváncsiak vagytok még, hogy miket csináltam, akár vízből. Egy darab bükkfát kifúrtam, és ide ceruzákat lehet rakosgatni. Ennyi. Nem kell túl gondolni ezeket. Na, ezek, amiket én készítettem eddig kezdőként, nagyon egyszerűek, nem vesznek sok időt igénybe, pláne, hogyha már van egy kis tapasztalatod. Akár az otthoni hányódó deszkákból, ha elmész venni, ez a te döntésed. Nagyon jókat lehet csinálni. Úgyhogy bátran kezdjetek neki, ha még ilyet nem csináltatok. És ez ennyi is lett volna. Ha szeretnél hasonló tartalmakat látni, akkor iratkozz fel itt a videó alatt, és nyomd be a csengőt. És ha tetszett pedig, akkor dobj egy lájkot. Szevasztok!